Kilencedik rész. Ihlet vagy rendszeresség? Sziasztok! Ez itt az Írói Műhely sorozat, ahol megmutatom, hogyan dolgozom egy történeten belülről. A sorozat 2 blokkjáról beszéltem eddig. Az első volt az ötlettől a történetig, majd a történet alkotásáról. És most az írás közbeni részt fogom boncolgatni. Sokáig azt hittem, hogy az írás ihlet kérdése. És őszintén, még ma is szeretném, ha ez így lenne. Mert az ihlet kényelmes. Felment a fegyelem alól. Ha jön, írok, ha nem jön, hát akkor várok. És közben elhiszem, hogy ez rendben van. Csak hogy van egy probléma. Az ihlet kiszámíthatatlan. Van, hogy éjjel 2-kor érkezik. Van, hogy hetekig nem jelentkezik. És ha csak rávárnék, valószínűleg nem lenne egyetlen könyvem sem. Rájöttem közben valamire. Az ihlet nem előfeltétel, hanem valaminek a következménye. Akkor jelenik meg gyakrabban, ha helyet csinálsz neki. Ez a hely nem hangulat, hanem rendszeresség. Nem írok minden nap ugyanazon a projektem, de próbálok minden nap írni valamit. Ha nem egy regényt, akkor valami jegyzetet, ha nem jegyzetet, akkor valami ötletet. Ha semmi komolyat nem tudok, akkor pár sort, mert az írás nem varázslat, hanem gyakorlat. És mint minden gyakorlat, ismétlést igényel. Van, hogy leülök, és az első 20 percben semmi az égvilágon nem történik. A mondatok laposak, a gondolatok szétesnek. Régen ilyenkor bezártam a dokumentumot. Ma már maradok. Mert tudom, hogy a minőség sokszor a mennyiség mögött jön. Az első oldal lehet, hogy nagyon-nagyon gyenge. A második az már jobb lehet. A harmadikban esetleg történik valami